Gödöllő Mária Besnyő. Természetvédelmi terület kellős közepén vagyunk, egy lakóparkot építünk rajta. Ez egy zárt lakópark, aminek az a jellemzője, hogy olyan embereket várunk ide, és szerencsére olyanok is jönnek, akik a nemzeti hagyományokat és a tradíciókat tiszteletbe tartják, akár ápolják is. Ez nem meldöngetést jelent, nem zászlólengetést jelent. Az értékesítés csak kizárólag rajtam keresztül, illetve néhány irodán keresztül megy, de alapvetően a vevőjelölttel való beszélgetés alapján kerül ez, hát finoman szóval, megállapításra. 70 lakás épült, abból 8 még nincs eladva, az itt lakóknak a létszáma 250 fő körül van. Talán ennél is fontosabb, hogy több mint 30 gyermek született már itt a lakóparkban. És 240 ezer forintért kisebb lakást is lehet kapni négyzetméterenként. Ezek kulcsapész lakások. Legszebb álmom egy 1930-as évekbeli tanya létrehozása, egy 150 hektáros területen, ahol megtermelünk mindent, ami a lakóparknak, sőt annál többet szükséges. A világéletemben én táncoltam, tehát ez a rész innen indult szerintem nekem, ez a nemzeti öntudatom. Hát nekünk itt a lakók miatt volt fontos, hogy hasonló emberek legyenek, mint mi. Hogy fontos legyen az, hogy magyarok. Olyan, mint 100 évvel ezelőtt volt, hogy az emberek fölkelnek, felöltöznek a vasárnapi ruhájukba, és családostól neki indulnak, és aztán újra találkozunk a telefonban. Nem kell azt keresni, hogy mi az, ami szétválaszt bennünket, azt keressük, ami összetart bennünket. Akinek nem tetszik, az ne jöjjön ide.